Csokit vagy csínt, a Happy házban megérkezett az első Halloween-i nasi szállítmány. Gyertek, tartsatok velünk és nézzük meg a finomságokat. Több Halloween-i Pips érkezett Amerikából, zombis, nagy és kicsi kiszerelésben is, osztos, azaz a szellemesből is érkezett, kicsike és nagy kiszerelés is, Pips Halloween-i csontvászkoponyákból is érkezett egy nagy kiszerelés, sorban ilyen tök formájú is érkezett, zombi agy gumicukor is érkezett zöldalmás ízesítésben, és eper ízesítésben is érkezett ilyen zombi agy, édes-véres epresgél, kannibál gumicukor, amiben van orr, agy és új gumicukor is, ijesztő nyalókaválogatás 20 darab nyalókába, kék vér folyik ki a nyalókából, gumicukor, amiben szem, agy, nyelv és foggumicukor is található, picike Halloween-i kitketek is visszatértek az USA-ból, fahéjas pirítós ízesítésű a szellempirítós, boszorkány lehelete, májva cukorízesítésű, zöld színű kívülről a KitKat, KitKat Dark, étcsokoládés KitKat a Halloween-i estékre, vámpírfog formájú Hershey's csoki, Japánból almás fahéjas pite ízesítésű KitKat, családi kiszerelésű nagy csontváz formájú Reese's, Our Madness limitált kiadású, talált ki ízesítésű cukorkákkal, visszatértek a bájtalok is Happy házba, fekete mágus bájta, ami cseresznye és vegyes bogyós ízesítésű, utolsó sorban akár az unicorn és essencia, ami pedig trópusi gyümölcs ízesítésű és még cukormentes is. Első sorban ezek az újdonságok érkeztek most a Happy házba Halloweenra, viszont nem állunk itt meg, a következő videókban majd láthatjátok, hogy milyen finomságok érkeznek majd még. Ezek közül pedig írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik tetszett a legjobban.